November 16-a hétfő volt, ennek a hétnek az első hétköznapja, és az Ószövetség ige Mózes harmadik könyvéből: Szerest fele barátodat, mint magadat, én vagyok az Úr. És az Új Szövetségi, a zsidókhoz írt levélből: a testvéri szeretet maradjon meg közöttetek, a vendégszeretetről meg ne feledkezzetek, mert ezáltal egyesek tudtukon kívül angyalokat vendégeltek meg. Szeretet nem tesz rosszat a fele barátjának. Ez is a Szentírásban olvasható. Sőt, az is, hogy a szeretet az egész törvény betöltése. Sőt, az is, hogy az Isten szeretet. Tehát egészen le lehet szűkíteni ezt a gondolatot, és tulajdonképpen ebben mintha minden benne volna, ami igazából fontos. Nem tesz rosszat a fele barátjának, ez azért érdekes belegondolni, hogy milyen körülmények között szoktunk egymással rosszat tenni, vagy egymásnak fájdalmat okozni. Néha megtörténik az, hogy mondjuk nem tudunk lemondani egy rossz poénról, és esetleg nem gondolunk bele abba, hogy ezzel másnak belegázolunk a lelkébe. Vagy esetleg valami nagyon heves, túlfűtött igazságérzettől vezérelve hozok olyan döntést, amiről tudom, hogy másoknak méltatlanul és meg nem érdemelten fogok majd fájdalmat, nehézséget okozni. És minden egyes fájdalom, minden egyes nehézség, minden egyes bántás, ez egy kicsi halál. Ahogy szokták mondani, egy koporsószög. Tehát, hogyha nem akarunk rosszat tenni, akkor ahogyan az orvosi esküben is szerepel, ne árts. Tehát legalább rosszat ne tegyek a másiknak. Néha az is elég lenne, vagy néha az is nagyon sokat jelentene. Van egy ilyen mondás, hogy a legtöbb, amit egyik ember a másikért tehet, hogy békén hagyja. Ez leginkább olyankor érdemes megfontolás tárgyává tenni, amikor jó szándéktól vezérelve akar valaki esetleg beleavatkozni a másik ember életébe, privát szférájába, tolakodóan, indiszkréten, moralizálva, és úgy próbálja meg, mint egy maga alá gyűrni azt a másik embert, rábírva arra, hogy még a gondolkodás módját is igazítsa valaki másihoz. Tehát, ha a szeretetet komolyan vesszük, Isten szeretetét, akkor nagyon sok mindent érdemes ebben végig gondolni. Ez volt tehát a hétfő. A keddi igéink Ézsaiás könyvéből: csak nevemért tűrtem ilyen sokáig, dicsőségemért fékeztem magam, és nem pusztítottalak el. És az Új Szövetség ige ehhez, Pál apostolnak a II. Timóteushoz írt leveléből: ő szabadított meg minket, és ő hívott el szent hívással, nem a mi cselekedeteink alapján, hanem saját végzése és kegyelme szerint, amelyet még az idő kezdete előtt Krisztus Jézusban adott nekünk. Ez elég bátor megfogalmazás, mert nem kevesebbet állít, mint azt, hogy ha még azt is tartanánk mondjuk teológiailag, hogy az érdemeink alapján jutunk a mennyországba, ugye most ez a vallásos megfogalmazás, és valahogy ezt örökli mindenki, ezt a gondolkodásmódot, és ezt szerintem teljesen természetes és helyén való is bizonyos szempontból, hiszen azért éppen a hétfő igében volt szó arról, hogy a szeretet cselekedetei azok mindig a másik javára vannak, és sosem a bántására. Ha még igazat is adnánk annak, hogy a tettekért van az üdvösség, akkor ez a Timóteushoz írott levélbeli mondat tulajdonképpen ennek az igazságát is megkérdőjelezi, mert azt mondja, hogy azok a cselekedetek, amiket az ember Istennek tetsző módon végrehajt, azokat is ő készítette már előtte, előre. Yes! Nagyon-nagyon megfontolandó Isten hatalmának és szeretetének ez a végtelensége, amiben egyszerre érezzük magunkat rendkívül kicsinek és reászorultnak, ugyanakkor nagyon nagy biztonságban. Ez volt tehát a keddi. Nézzük a szerdát, vagyis a mai napot, megint Ézsaiás könyvéből, a 26. fejezetből van az Ószövetségigénk. Urunk Istenünk, más urak voltak a gazdáink, nem te, de csak a te nevedet dicsérjük.
és az új szövetségige, az apostolok cselekedetei írott könyvből, Istennek kell inkább engedelmeskednünk, mint az embereknek. Hú! Alávetettség, engedelmesség, szófogadás, aláfölé rendeltség ember és ember viszonyban. Ez egy ősi-ősi probléma. És ez tulajdonképpen a történelem az mind arról szól, hogy egyik ember vagy egyik embercsoport valami módon az erő fölényével élve vagy visszaélve rá tudja kényszeríteni az akaratát másokra, lehet, hogy egy kisebbség a többségre, de van, amikor a többség nevében uralkodnak úgy, hogy az majdnem mindenkinek rossz vagy szorongással teli. Tehát ez egy nagyon-nagyon nehéz kérdés, és talán nem véletlen az, hogy majdnem minden embernek a kamaszkorában, fiatalkorában ugye nagyon sok olyan gondolata van, hogy ő szeretné ebből az egészből valami módon megszabadulni, kiszállni. Szóval elképzel magának egy másik világot, egy lakatlan szigetet, ahol senki nem pofázik bele az ő életébe. És hát itt említem meg a mai gyászt, ha valaki a blogomon járt, olvashatta is már, hogy én is megemlékeztem Benkő Lászlóról. Nem azt mondom, hogy Benkő László haláláról, mert valahogy tényleg úgy van, hogy őt úgy nehéz elképzelni másképp, mint az Omega billentyűseként, és egy nagyon nagy hatású zenészként, de mondom, hogy nagyon vártam azt, hogy még mindannyian megélnek egy újabb kerek évfordulót, és mégis összeállnak. Hát sajnos ez most már meghiúsult, de az Omegának nagyon sok olyan dala van, amiben a szövegében szerepel valahogy ez az elvágyódás. A messzi csillagokon túlba, vagy a csillagokba, egy másik ország. Nem olyan régen, pár nappal ezelőtt osztottam meg egyik kedves ismerősöm azt a viszonylag ritkábban lejátszott számot, ami így kezdődik, hogy én elmegyek, szólt egy kisgyerek. És ott is egy lakatlan szigetről van szó, egy olyan szigetről, ahol ő békében élhet. És nyilvánvaló, hogy nem egy kisgyerek fogalmazta meg ezt, hanem a szövegíró. Most nem tudom hirtelen, hogy a szövegét kiírta ennek a dalnak, de ugye azért viszonylag jól behatárolható azoknak a köre, akik az Omegának szöveget írtak. És azért érdekes módon hangulatukban nagyon hasonlítanak egymáshoz. Nem egy gyerek írta ezt, hanem nagyon is egy felnőttes elvágyódás egy olyan világból, ahol sokszor élhetetlennek érezzük magunk körül a világot, és ezt általában mi emberek okozzuk egymásnak. Gazda. Tehát vele gondolom, hogy ez a kifejezés, hogy gazda, még az ember-állat viszonyban is most már számomra egy picit erős, mert én a macskáimra nem úgy tekintek, hogy én vagyok a gazdájuk, és ők meg a macskáim, tehát mint valami tárgyak lennének, hanem mert teremtménytársak vagyunk, élőlénytársak, akikről én gondoskodom. Persze nyilván korlátozom valamilyen módon az ő szabadságukat. Ez egy dilemma, de hát most azt nem gondolom, hogy szeretném látni, hogy esetleg elpászolja egy autót, tehát ezért vannak a lakásban. De ember és ember között ugye ez a rabszolgaságra utal. Rabszolgának van gazdája. És mekkora forradalom volt minden egyes társadalmi változáskor, akár az ókori rabszolgatartó társadalomból, a feudális társadalomból átmenetben, hogy most már nem rabszolga valaki, hanem úgymond, hát ha röghöz kötött így, de mégiscsak paraszt és saját magának is dolgozik, nem csak valaki beszélő szerszámként használja. Vagy akár, hát Amerikában még ugye egészen a közelmúlt történelmének az eseményei voltak, ahol emberek embereket tartottak rabszolgaként, beszélő szerszámként. És hát ugye ma megint beszélünk arról, és beszélhetünk joggal arról, hogy egy új rabszolgaságban él a mostani társadalom egy nagy része, az elköteleződésekkel, a kényszerű, szükségszerű elköteleződésekkel, akár egy rossz munkahely mellett is, vagy egy banki hitel miatt. Ez egy megint csak egy rendkívül megalázó és stresszforrás. Nem beszélve arról, hogy a társadalmi viszonyokban is
Bár ugye ma már természetesen beszélünk arról, hogy itt a mi civilizációnkban mindenütt képviseleti demokrácia van, de hát azért sokszor érezzük azt, hogy azokat, akiket a választópolgárok felhatalmaznak arra, hogy kormányozzák az országot, sokszor félreértelmezik a saját szerepüket, és túllépik a hatásköröket, és gazdaként viselkednek. És nagyon sokan vannak, akik viszont ebben a szerepben szívesen bele is állnak, hogy van gazdám, van főnököm, van uram, van atyácska. És azért, ha belegondolunk, én legalábbis számomra ez eléggé háborzongató. És valahogy erről vall az Isten népe is, hogy más urak voltak a gazdáink. Hát ugye ott Palesztina mindig egy ütközőpont volt, és mindig általában az ókori keleti nagyhatalmaknak valami módon a leigázottjai voltak, gyakorlatilag a dávidi nagy ország felbomlása után, és akkor azt vallja meg ez a nyilván fogság után élő imádkozó zsoltáríró, hogy más urak voltak a gazdáink, tehát hogy valaki mindig ült a nyakunkon, de közben mi azért mindig tudtuk, hogy ki a mi igazi urunk. És hát ugye az első keresztényeknek is ez volt a fő ütközőpont a világgal, hogy nem a császár tartották úrnak, hanem Krisztust. És ez a mondat, ami ugye Péter szájából hangzik el, amikor a főpapok megpróbálták megfélemlíteni az apostolokat, és rá kényszeríteni őket arra, hogy ne tanítsanak többé Jézus nevében, akkor ő válaszolta ezt, hogy Istennek kell inkább engedelmeskedni, nincsen embereknek. És ugye ezzel ő nem azt mondta ki, hogy teszek én rátok, és nem foglalkozom veletek, és most keresztül gázolok rajtatok. Nem, ezt ő a kiszolgáltatott pozíciójából mondta. Vállalván azt, hogy esetleg ő is arra a sorsra jut, mint az Ura, Jézus. És akkor sem fog engedelmeskedni embereknek, hogyha az ellenkezik az Isten akaratával. És azért ez egy nagyon fontos dolog is, hogy tulajdonképpen a kereszténység, az egyház ilyen szempontból hát lenne hová visszatérjen, mert ugye azt látjuk, hogy az egyház évszázadai során mindig volt valami gazda. Volt, amikor az a keresztény hatalom látszatában jelent meg, és volt, amikor egyértelműen keresztény ellenes vagy elnyomó hatalomként, de a mainstream egyház az mindig hajlamos volt arra, hogy ezeket a gazdákat maradéktanul elfogadja, vagy tisztelje, vagy legalábbis a realitás égisze alatt mégiscsak valamit megtagadjon abból, ami az Isten akarata, tehát mégiscsak inkább engedelmeskedtünk sokszor embereknek, mint az Istennek. Elgondolkoztatók tehát a mai igéink is. Ez volt szerda. Holnap csütörtök. Az Ószövetségi ige a 34. Zsoltárból van. Érezzétek és lássátok, hogy jó az Úr. Boldog az az ember, aki hozzá menekül. És az Újszövetségi ige Lukács evangéliumából. Jöjjetek, mert már minden készen van. Érezzétek és lássátok, hogy jó az Úr. Hányszor kerültek olyan helyzetbe, hogy valaki megpróbált rávenni arra, hogy te tartsd vagy érezd egyenesen jónak azt a helyzetet, amiben vagy, és ami számodra nem kívánatos, és ami nyomorult. Valaki tesz veled valamit, akaratod ellenére, és ő azt akarja mondani, hogy de ezt te fogadd el, te ezt élvezd. Igenis, neked ezt most nagyon, ezért nagyon hálásnak kell lenned, hogy ebben a helyzetben lehetsz. És hát valahogy ugye ezzel mindannyian így vagyunk, hogy nem igazán tudunk ezzel azonosulni. Amikor Isten mondja azt az igéjével, hogy érezzétek és lássátok, hogy jó az Úr, akkor egy olyan tűzhöz hív közel bennünket, ahová a hideg, a fagy elől odahúzódhatunk, és akkor megérezhetjük, hogy jé, tényleg az Isten közelségében lenni jó. Megérezhetem.
és egy olyan tűzhez szív közel, amitől általában menekülünk, vagy amihez messze vagyunk, vagy amivel nem foglalkozunk, és amit szívesen ignorálunk. Jöjjetek, ízleljétek és lássátok, hogy jó az Úr, boldog az az ember, aki hozzá menekül. Pontosan a többi olyan dolog elől, ami viszont tényleg rossz. És az, hogy jöjjetek, mert már minden készen van, hát ugye ez egy lakomára hívás. És az, hogy minden készen van, ez nagyon sok minden juthat eszünkbe róla, az egyik az is, amikor Jézus a kereszten szenvedve azt mondja, hogy elvégeztetett. Minden készen van. Most itt vagyunk abban a világban, amiben egyáltalán nem érezzük azt, hogy minden készen van, sőt egy csomó kilátástalanság, bizonytalanság, szorongás, félelem van bennünk a jövőt illetően, és akkor azt mondja, hogy de már minden készen van. Meg van terítve. Gyerekek, kész az ebéd, gyertek ebédelni. Minden készen van. Ezt átélni, átérezni, ebbe belegondolni, az valami felemelő. Úgyhogy ez nem csak holnap lesz ám igaz csütörtökön, hanem ma, amikor erről beszélek szerdán. Most is igaz az, hogy minden készen van, és amikor túlléptünk a csütörtökön, akkor is igaz lesz. És semmi nem változtathatja meg. Jézus Krisztusban az Isten emberré lett, megmutatta számunkra az utat, elénk élte az emberséget, és egészen a halálig menően vállalta az Istennek való engedelmességet, szeretetből, mennyire összekapcsolódnak a heti igék, vállalta csak-csak szeretetből értünk a szenvedést és a halált is, a megalázottságot, és általa van örök életünk. És ez igaz volt, még mielőtt megszülettünk volna. No? És akkor még ugye számunkra nyitott könyv volt az életünknek az a része is, amit már eddig leértünk. Amire most már azt mondjuk, hogy hát ez már tényleg készen van. Ez már megvolt. Megettem kenyerem javát. Ez már mögöttem van. Ez már tény. Brutum factum. Ezt már nem változtathatja meg semmi. Az sem, hogy Jézus meghalt értünk és feltámadt és él, és örök életet adott nekünk ajándékba. Úgyhogy jöjjetek, érezzétek és lássátok. Boldog az, aki hozzá menekül. Minden készen van. Ez volt tehát csütörtök. 20. péntek. Dániel könyve 2. fejezetéből. Ő szabja meg a különböző időket és alkalmakat. Királyokat taszít el, és királyokat támaszt. És a Jelenések könyve 15. fejezetéből. Nagyok és csodálatosak a te műveid, mindenható Úristen, igazságosak és igazak a te utaid, népek királya, ki ne félne téged, Urunk, és ki ne dicsőítené a te nevedet. A két apokaliptikus könyvből valók az idézetek. Olyan jó egyébként az útmutatóról elmélkedni, mert abban a tudatban lehetünk, hogy ez a kis kiadvány nagyon sok száz nyelven megjelenik, és a világon sok millió ember olvassa ugyanezen a napon ugyanezeket az igéket. És elmélkedik róluk. És így, mintha egy gyülekezet lennék, anélkül, hogy ismernénk egymástól, találkoznánk személyesen. Az apokaliptikus irodalom az ugye a világtörténelemre igazából egy ilyen sémaként tekint. Az, ami nekünk sok-sok érdekes évszám, meg nagy ember, meg esemény, meg csata, meg egyebek, az tulajdonképpen az apokaliptika számára egy ilyen nagyívű valami, amiben ismétlődő sémák vannak, és igazából, ami igazából fontos, az az, hogy Isten megteremtette a világot, hogy Jézus Krisztusban belejött ebbe a történetbe, és ő az, aki kezében tartja az események irányítását, és a végén ő fog ennek véget vetni úgy, ahogyan ő akar, és ő teljesíti be az ő akaratát, az ő teremtményein. Tehát amikor látjuk, hogy mondjuk hatalomra jut egy király, vagy egy elnök, vagy megbukik valaki, akkor tudhatjuk azt, hogy itt minden az Isten kezében van. A mi sorsunk az Isten kezében van. Akkor is, ha nem vagyunk olyan fontosak és híresek, hogy belekerülnék a történelemkönyvbe, Isten kezében van a sorsunk és az életünk, és tulajdonképpen az örökkévalóság szempontjából, az igazán fontos szempontból
sokkal fontosabbak ezek a tények, mint az a sok-sok, néha nagyon érdekes, néha nagyon bosszantó, néha nagyon ijesztő, néha nagyon felháborító, néha nagyon elszomorító, meg néha nagyon lelkesítő történelmi esemény, amivel egyébként azért újra és újra foglalkozunk. Nagyok és csodálatosak a te műveid, mindenható Úristen. Királyok jönnek, királyok mennek, de egy király van, egyetlen úr van, ez pedig nem más, mint az örökkévaló Isten, aki az ő hatalmát Jézusra, az ő egyszülött fiára bízta, és mi is az ő uralma alatt, az ő királyság alatt, a szeretet királyság alatt élhetünk. Ez volt tehát péntek, és nézzük a szombatot, 21-ét, a 63. Zsoltár 4. verse. Istenem, szereteted az életnél is jobb. Hú! Nem most olvastam először, nem ezért, csak most így újra belegondoltam. Tetszik érteni? Szereteted az életnél is jobb. Mi jobb van az életnél? Ugye Petőfi Sándor, aki nagy hazafi volt, és ugye az életét is adta a hazájáért, ugyanakkor hát a csárdák költője és hős szerelmes, akinek azért lett felesége is, ő is megküzdötte ezt a dilemmát, hogy a hazaszeretet és a szerelem között, mint Szkylla is Karybdisz között vívódott, melyik a fontosabb, melyik az előbbre való. Hát ugye ő azért valami módon a szabadságot előbbre helyezte, de az életét a szerelemért is odaadta. És ez csak egy emberi szerelem, de az Isten szeretete, az Isten szerelme az mindennél több. És az új szövetségi ige a János első leveléből, a 4. fejezetből, és mi ismerjük és hisszük azt a szeretetet, amellyel Isten szeret minket, Isten szeretet, és aki a szeretetben marad, az Istenben marad, és Isten is ő benne. Szép kerek ez hétfőtől szombatig így, úgyhogy ha most visszaemlékszünk a hétfői igénkre, ugye ott is azzal kezdődött, hogy szeresd fele barátodat, mint magadat, és itt pedig az azzal ér véget, hogy Isten szeretet, és aki a szeretetben marad, az Istenben marad, és Isten is ő benne, és hogy miben nyilvánulnak meg a szeretet, arról is gondolkoztunk, elmélkedtünk. Minden kedves bibliaórásnak kívánok nagyon szép estét és nagyon jó hetet. Én szeretném továbbra is megköszönni a figyelmet. Köszönöm, hogyha kapok visszajelzést, javaslatot, észrevételt, kérdést, egyebeket. És most azokra tekintettel, akik esetleg majd a YouTube-os változatot nézik, nekik mondom azt, hogy a jobb alsó sarokban, valahol ott, ahol most a kis kamera látszik, ott van egy gomb, amit ha megnyomnak, akkor feliratkozhatnak. Köszönöm, ha megteszik. Isten békessége, mely minden értelmet meghalad, őrizze meg szívünket és gondolatainkat Krisztus Jézusban. Amen. Viszontlátásra!